Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Mi az ő gondolata, hogyan érzi magát és mit fog tenni? Ma telefonáltam egy illetővel Németországból, és mondta, hogy süt a nap, gyönyörű idő van, kirándulnak. Nem tudom, hogy Magyarországon milyen idő van jelenleg, de itt Mallorca szigetén, holott a földközi tengeren vagyunk, nagyon hideg van. Még mindig nagyon-nagyon hideg van, esik az eső egész nap. Úgyhogy lehet, hogy Magyarországon, és ahogy most hallottam, Németországban is melegebb van, mint itt nálunk. És most rátérek erre a jóslásra, a három kérdőjeles jóslás, mi az ő gondolata, hogyan érzi magát, mit fog tenni. Ez egy általános kivetés, viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérj tőlem egy személyes jóslást, ezt a három kérdőjeleset, vagy egy másikat. A díjam minden esetben 4000 forint. Ez a videó március 10-én jelenik meg, és ezen a napon új hold van. Erről készítettem egy másik videót. Ez az új hold azt jelenti, hogy a nap és a hold találkozik. Mégpedig az indiai asztrológia szerint a Purva Sadra holtházban. Ez a holtház szimbolizálja a lelki dolgokat. Azt is jelenti, hogy ha eddig harcoltunk az igazságért, most kell egy kis szünet. Nem kell feladni a dolgokat, de ügyeljünk a lelkünkre, hogy meglegyen a belső nyugalom, a béke. Ezen a napon, amikor a nap és a hold találkozik, a hold nem látható. És ilyenkor mindig új holdnál kell a befele tekintés, a nyugalom, hogy mi is láthatatlanná tegyük egy pillanatra magunkat, kell a visszahúzódás, vagy a meditáció. Ez az új hold egy jó kapcsolatban áll Uránusz bolygóval. Uránusz bolygó az jelenti a változásokat. De 10-én, ezen az új hold napon még nem kell tenni semmit, hanem legyünk visszahúzódóak, tervezzünk valamit, és ha elindul a növekvő hold fázis, akkor lehetünk aktívak. Sőt, a holnapi napon, tehát március 11-én van egy Lilith energia, ami azt jelenti, hogy egy álom most megvalósulhat. Vénusz bolygó egy jó kapcsolatban áll Neptun bolygóval, ami jelenti az álmokat, a vágyakat, az elképzeléseket. Ez is megvalósulhat, kihat ránk hölgyekre, vagy a párkapcsolatra, hiszen Vénusz bolygó szimbolizálja a szerelmi témákat. Ez az új hold jó kapcsolatban van Mars bolygóval. Mars bolygó jelenti az életerőt, az új hold a visszahúzódást, tehát kell most egy kis szünet, pihenés, akkor újra meg lesz az erőnk ahhoz, hogy bebizonyítsuk magukat, előre mennek a dolgok. De kell most ez a szünet. Mars bolygó és Uránusz bolygó között van egy kellemetlen kapcsolat, ez azt jelenti, ha eltúlozzuk a dolgokat. Ha nem figyelünk oda most a lelki dolgokra, pihenésre, akkor itt lesz egy kihívás, mert fáradtak vagyunk, kimerültek, vannak akadályok. Az is lehet, hogy változásoknál egy férfi próbál akadályozni bennünket. Ez lehet a főnök, ez lehet az apuka, vagy a testvér, vagy lehet a párod is. És most megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák.
Mi az ő gondolata? Itt ez a főpap arra int, hogy legyünk bölcsek, gondoljuk át a dolgokat. Nem szabad elsietni az eseményeket. Hasonló ez az ajánlat, mint az asztrológiában is. Kell ez a nap a pihenésre, a tervekre, mert akkor világosan látjuk azt, mit, hogyan tovább. De még nem szabad indítani. Majd akkor lesz jó, vagy kedvező, amikor ez az új hold elmúlt, és indul a növekvő holdfázis. De ez a férfi hajlamos arra, hogy előre rohanjon, hiszen türelmetlen, sietetni akarja a dolgokat. De ez nem vezet célhoz. Ezt mondja itt ki ez a főpap. És most megnézzük az ő érzelmeit. Itt látható a tolvaj. Lehet, hogy valaki ellopott tőle valamit. Ő elveszített valamit. A munkahelyet, vagy a pénzét, vagy az idejét rabolták, és emiatt ő most nagyon szomorú, kimerült. Viszont kell egy kis türelem. Az is fontos számára, hogy áttegye magát a félelmeken, hiszen fél attól, hogy elveszít valamit, vagy valakit, elveszíti a pénzét, a munkahelyét, vagy elveszít téged, mert esetleg te le akarod zárni ezt a kapcsolatot. Az segítene neki, hogyha a tolvaj a szomorúságot lopná el, és meg lenne a bizalom, hiszen a háttérben látható a szent kép. Minden rendben van. Az anyagiak is, a munka és a biztonság érzete, a párkapcsolat. Itt ki lehet építeni valamit, viszont akkor sikerül, ha ő türelmes. Mit fog tenni? Itt még kicsit vacilál, tegyem vagy ne tegyem, milyen döntéseket kellene hozni ebbe az irányba vagy a másikba, különösen amikor pénzről, értékekről vagy munkáról van szó. Ami viszont az érzelmeit illeti, látható itt, hogy nyitottan közeledik hozzád, kimutatja az érzelmeit. Mi fűz össze benneteket, azt mutatja a magyar kártya, amit a férjem készített, a rovás írás kártya. Itt van az U betű, és most elgondolkozhatunk azon, mit jelent ez az U betű. Ez lehet egy név, például Údó vagy Ulrike, most így magyar név nem jut eszembe, vagy lehet egy fogalom, mint például udvar, vagy udvarolni, vagy lehet egy helység is, és most hirtelen nem jut eszembe egy helység sem, de ha neked eszedbe jut egy város, vagy egy falu, ami U betűvel kezdődik, akkor örülök annak, ha leírod a kommentárba. A régi írásmód, az itt van középen, ennek van egy szimbolikus jelentése. Számomra azt jelenti, hogy az egyik vonal téged szimbolizál, a másik őt, ott álltok egymással szemben, és ez a kereszt jelenti, hogy lesz egy találkozás, hiszen a sors utatok kereszteződik, és itt inkább a visszahúzódásról van szó. Lehet, hogy szeretnétek egyedül lenni, vagy meglátogat ő téged, vagy szeretné azt, ha te látogatnád meg őt. Kicsit visszahúzódóak vagytok, de lesz találkozás. Ez a rovás írás, az hasonló, mint a germánoknál. A rúna, és az itt látható ezen a képen,
ugyanaz a szimbólum, mint ami itt látható. És ennek a képnek a jelentése a vidámság, a tánc, a közeledés, sőt, meg akar érinteni téged. A lepke itt felül jelenti a lelki dolgokat, ugyanúgy, mint a puvarsatra, holtház, az is a lelkünkre utal. A lepkék itt is láthatóak ennél a kártyánál, ami a napi energiát jelenti, a boldogság, a vidámság, a mozgás, a lelki dolgok, kapcsolatok, és a kép jelenthet külföldi kapcsolatokat is. Döntéseknél, változásoknál át kell gondolni a dolgokat, nem szabad semmit elsietni. Ez volt a felvétel, amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, ha feljelentkeznél a csatornámra, ha leírnád a véleményedet a kommentárba, vagy látogass meg a Facebook oldalon Dendera Medici, vagy Dendera Susanna Medici, ahol naponta beszámolok a maja naptárról. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!